Jó napot kívánok, sziasztok! Ez itt a Pelzó-Tisza-szigetek Keszthely videócsatornája. Nagyvárad, Románia, 2025. augusztusa. Egy csodálatos, élhető város a magyar-román határról csak 20 kilométerre. Az idegenvezető elmondása szerint az elmúlt 10 évben a belváros történelmi épületeit és az úthálózatot teljes körűen felújították. Nagyrészt Európai Uniós forrásokból. A város címerével díszített szennyvíz aknafedeleket sikerült tökéletesen egységbe helyezni az út burkolattal, még a térkővel lerakott sétáló utcán is. Kérdezem Nagy Bálint közlekedési államtitkárt, hogy ezt az egyszerű feladatot Keszthely utcáin miért nem sikerült abszolválni. A csapadékvíz elvezetése is minden útszakaszon szakszerű, egységes és mérnöki pontosságú. Keszthelyen Nagy Bálint polgármestersége, országgyűlési képviselősége és közlekedési államtitkársága után így néz ki a szebb időket látott sörház, vagy a Kísérleti utcában felépített, majd lerombolt óvoda, a néhai Patyomkin falukat megszégyenítő, évek óta ponyvával letakart Balatonszálló, vagy a valaha a Balatonpart gyöngyszemeként emlegetett hullámszálló. Ez Magyarország, és ez Keszthely 2025-ben.